talán túlzás nélkül állíthatjuk, hogy most tavaly ősszel elkezdődött egy év a Szépművészeti Múzeum valaha volt legerősebb éve lesz. Most áprilisban Bosch kiállítás, itt lesz a festőéletmű fele, tehát az elmúlt fél évszázad 3 legjelentősebb monografikus Bosch kiállítása között lesz majd, és biztos óriási érdeklődést kelt. Bosch kiállítást szervezni tulajdonképpen őrültségnek tűnik, nagyon kevesen is vágtak bele az elmúlt évtizedekben. Az életmű olyan kicsi, a saját kezű életmű, 21 néhány festményről van szó. Ezek egy jó része soha el nem moccan, hát csak a földi gyönyörök kertjére utaljak a Prádóban. Hogy Bosch kiállítás lehet Budapesten, az tulajdonképpen egy rendkívüli esemény és eredmény lesz. Soha nem volt még Közép-Európában, Bécsben, a Kunsthistorisches-ben sem volt. A Louvre-ból, a Metropolitanból, a Velencei Akadémiából sorolhat, Berlinből, a Berlin Szépművészetiből sorolhatom azokat a helyeket, akik lemondtak egy-egy féltve őrzött, hiszen Louvre-ban is csak egy Bosch van, és így tovább. Lemondtak a féltve őrzött remekművekből, és itt lesz egy olyan különleges átfogó kiállítás, amely kiegészül, ha már említettem, a földi gyönyörök kertjét, a Prádóból nem tud eljönni, azonban Másoly Fülöp korában készült erről a középső tábláról néhány kiváló másolat, ebből a legjobb itt lesz Budapesten, és ezt a művet, ezt a legjobb korabeli másolatot gyakorlatilag évtizedek óta nem látta senki, tehát világszenzáció lesz. Ha valahol nagy Bosch kiállítás van a világban, arra nagyon sokan mozdulnak rá, nem csak annak a városnak vagy az országnak a múzeum szerető látogatói. De hogy ne maradjunk tovább ezután sem jelentős kiállítások nélkül. Matisse életmű kiállítás a Pompidou központtal együttműködésben, és aztán év végén, ősszel a már nagyon régóta várt és nagyon régóta adósságunk ez magunknak és a közönségnek is egy nagy El Greco életmű kiállítás, amelyet nem kisebb nagyság a kurátora a kiállításra, mint a világ jelenleg talán a legjobb Greco szakértője, aki most írja a Greco legújabb összkatalógus, Leticia Ruiz asszony, aki a spanyol királyi gyűjtemények vezetője, tudományos vezetője. Egy nagyon erős év, miközben hát a ház megújítása is folytatódik. 3 éve, hogy megnyílt, újra megnyílt legnagyobb rekonstrukciója után a Szépművészeti Múzeum, de vannak még olyan részek, amelyek felújításra vártak. Most már nyugodtan mondhatom múlt időben, hiszen egy része újra is megnyílt. A Barokszárnyban az 1700-as évek művészetét bemutató nagy átfogó kiállítás, egy állandó gyűjteményünk legkiválóbb remek műveiből ebből a korszakból, és az 1700-as évek még az utolsó lépcső, amely várat magára, de már nem sokáig, idén tavasszal ez a kiállítás is megnyílik, ez az utolsó szárny is, ez utolsó épületrész is megnyílik a nagy közönség számára felújítva, olyan körülmények között tudja fogadni a műtárgyakat és a közönséget is, mint a világ bármelyik kiváló múzeumában.